Sziasztok srácok, üdvözlet itt a csatornán, én Kokinyó vagyok, vagy Zsotyász, ahogy nektek tetszik, vagy szimpatikusabb. Elérkeztünk a következő videóhoz. Elkezdek a csatornán egy új videósorozatot, ez is Naruto tematikában fog végigmenni. Egy olyan sorozatot kezdek el, ahol egy olyan témával fogok foglalkozni, amit én nagyon nem láttam a YouTube szintéren más csatornákon. A Bijukról lesz szó. Ugye a Bijukról azt kell tudni röviden előjáróba, hogy ők ugye a Naruto világán belül azok a démonok, akikkel minden nincs a nemzet, ami falu rendelkezik. Ugye vannak a Jinchurikik, ugye az adott shinobik, akikbe ezeket a bijukat belepecsételik. Ugye Naruto is egy Jinchuriki, ugye belé Kuramát pecsételték le, a 9 farkot. Ugye a bijukból összesen 10 van, amúgy, tehát a bijukból 9 van összesen, de ez az egész történet úgy indult, hogy ő a 10 farkú volt elsőnek, aztán Hagomoro ezt a 10 farkú valamit, amiről szó lesz ebben a videóban, 9 felé szedte. Tehát ugye az animében 9 biju szerepel, de van egy előtörténetük, úgyhogy ez a videó a biju sorozatomnak a első része, per bevezető része. Most a bijuknak az eredetéről fogok nektek mesélni, a keletkezésükről, és akkor ezután az összes bijuval végigmenjünk. A 2 farkúval, 3 farkúval, tehát az összes videóban egy bijut fogok nektek bemutatni, és ez lesz a bevezetés. Úgyhogy srácok, jó szórakozást a videóhoz, érezzétek jól magatokat, kommentbe írjátok meg, hogy mit gondoltok a videóról, és hogy kihagytam-e valamit. Úgyhogy vágjunk bele, tehát a bijuknak a hátteréről lesz szó ebben a videóban, a bijuk hogy jöttek létre, hogy születtek meg, hogy lett belőlük 9 darab. Szóval, kezdjünk bele, jó szórakozás srácok. Ugye, a ninja történelem elején évszázadokkal a ninja falvak alapítása előtt létezett egy fa, melyet az emberek istenként tiszteltek, ez volt az istenfa. Tehát ugye a ninja történelem elején, ugye évszázadokkal a ninja falvak, itt gondoljatok Konohára, homokrejtekre, stb. A ninja falvak alapítása előtt létezett egy fa, melyet az emberek istenként tiszteltek, ez volt az istenfa. Tehát a bijuk keletkezésének a legelején létezett egy istenfa, amit az emberek istenként tiszteltek, és ez még jóval a ninja falvak alapítása előtt, létrejötte előtt volt. Hogy véget érjen a fölösleges mészárlásokkal járó háború, ugye ebben az időben az alapítás, a ninja falvak alapítása előtt, ugye a ninja klánok per nemzetek ugye harcoltak egymással, hogy véget érjen a fölösleges mészárlásokkal járó háború, egy hercegnő Kaguya evett a fa tiltott gyümölcséből. Ugye Kaguya, ő a Naruto animének, Shippudennek a főbossa, tehát a legvégén ő győzik le, ugye Naruto, Sasuke, Kakashi meg Sakura, tehát ugye Kaguya evett a fa tiltott gyümölcséből. Van egy kis bibliai áthallás is amúgy a háttértörténetükben, amúgy, mintha kicsit a Bibliáról beszélnék most esetleg. Tehát Kaguya evett a fa tiltott gyümölcséből. Ugye Kaguyának lesz a későbbiekben a fia Hagomoro, ugye a 6 bölcsnek az útja, és neki lesz a 2 fia, Indra és Izura, akik mindig reinkarnálódnak. Ugye Sasuke és Naruto és Izurának és Indrának a reinkarnációja. Tehát evett a fa tiltott gyümölcséből, és ugye a Kaguya klán az Ootsuki klán, ugye. Tehát evett a fa tiltott gyümölcséből Kaguya. Ugye a gyümölcsnek köszönhetően Kaguya képes lett használni a csakrát, és egyedül véget vetett a harcoknak. Tehát a legelső legelső személy, aki képes lett használni a csakrát, azáltal, hogy megette a fának a tiltott gyümölcsét, az Kaguya lett. Tehát ő volt a legelső személy, aki a csakrát képes lett használni, ugye a csakra. Ugye Narutón belül, a Naruto világában minden a csakrán alapszik. Tehát ahhoz, hogy egy technikát, egy jutsu használj, ahhoz csakrára van szükséged. Az nagyon változó, hogy melyik shinobinak, melyik senseinek, Hokage-nek, általában a Hokage-knek van a legnagyobb csakrakészletük. Az változó, hogy melyik shinobinak, per senseinek mennyi a csakrakészlete, de minden azon alapszik a Narutón belül, hogy kell, hogy legyen csakrád. És a csakrával tudod a technikákat, jutsukat megidézni, előhívni. Véget vetett a harcoknak. Ezek után Kaguya rémuralma kezdődött. Tehát amiután Kaguya véget vetett ugye a klánok közti, per nemzetek közti háborúnak, azután Kaguyának egy ilyen rémuralma kezdődött, egy ilyen diktatórikus
berendezkedéssel, ha így mondhatom. Ugye Kaguya-nak 2 fia született, Hamura és Hagoromo. Bocsánat, 2 fia volt, nem csak Hagoromo, tehát Kaguya-nak 2 fia született, Hamura és Hagoromo, akik születésük óta a birtokában voltak a csakrának. Tehát ugye Kaguya-nak a 2 fia már születésüktől kezdve, tehát amióta megszülettek, ugye Hamura és Hagomoro, ők már születésüktől kezdve birtokokban volt a csakra, birtokában voltak a csakrának, tehát ők már úgy születtek, hogy a csakrát képesek voltak használni, és ott volt a vérükben. Ugye az Isten voltak a csakrának, igen. Az Istenfa, hogy ő visszavegye a csakrát, szörnyeteggé változott. Az Istenfa a 10 farka amúgy. Tehát ugye a Bijukból 9 van az animében, de a 10 farkú, az eredeti Biju, az a Istenfa 10 farkú amúgy. Az Istenfa, hogy visszavegye a csakrát, szörnyeteggé változott, ő lett a 10 farkú. Tehát ez a Istenfa, miután megették róla a gyümölcsöt, megszerezték Kaguyáék a csakrát, meg a 2 fia, ők már születésüktől kezdve rendelkeznek a csakrával. Ugye az Istenfa, hogy visszavegye a csakrát, szörnyeteggé változott, ő lett a 10 farkú. Tehát 10 farkú volt az Istenfa, később szörnyeteg lett, ő lett a 10 farkú. De Hamura és Hagoromo legyőzték a szörnyet, és Hagoromo lett annak a Jinchurikiya Biju. Tehát ugye Hamura és Hagoromo, ugye ő Kaguyának a 2 fia, legyőzte a 10 farkút, a szörnyeteget, és ezután Hagomoro lett a Jinchurikiya, a Bijuja. Tehát nem, Hagomoro lett a Jinchurikiya, a 10 farkunak, a 10 farkú Bijunak. Tehát a legelső Jinchurikiya az Hagomoro volt, ugye akibe belepecsételték, vagy belerakták ugye a 10 farkút, az Istenfát, ugye a 10 farkú volt a legelső Biju. A 2 testvér, hogy véget vessen a rémuralomnak, lepecsételték saját anyjukat, tehát annak érdekében, hogy ugye a rémuralom véget érjen ugye ebben a világban, ugye Hagoromo és Hamura, ugye lepecsételték a saját anyjukat, hogy ezáltal véget vessenek a szenvedésnek. Tehát Kaguyát később lepecsételték a saját 2 fia, Hagoromo idős korában a benne lévő 10 farkú csakráját 9 részre osztotta, ahogy beszéltem nektek, ugye a animében 9 Biju van, tehát ugye Hagoromo miután megöregedett, a 10 farkú csakráját 9 részre osztotta, ezért van az animében 9 Biju, mert 9 részre osztotta a 10 farkúnak a csakráját, ezzel létrehozva a Bijukat. Tehát ugye röviden, ugye Hagomoro megöregedett idős korára, pedig a 10 farkú csakráját 9 részre választotta, ezzel létrehozva a Bijukat, a 9 Bijut, ugye, tehát ahány farka van egy Bijunak, annál erősebb van egy farkú, 2, ugye Kurama a legerősebb Biju, ugye Kurama ugye a rókadémon a 9 farkú, ő a legerősebb Biju ugye az összes közül. Ugye a 10 farkú üres burkát pedig egy Chibaku Tensei nevű jutsu hatására az űrbe helyezte, tehát ugye a 10 farkú üres burkát pedig ugye pedig egy Chibaku Tensei nevű jutsu hatására az űrbe helyezte, tehát később az lett, hogy a 10 farkúnak a burkát per maradványait ugye az űrbe helyezte ezzel a Chibaku Tensei nevű jutsu használatával, és az utolsó pontunk, hogy ebből lett később a hold. Tehát a Narutóban a hold az alapvetően a 10 farkúnak a burka per váza, és az azért van ott fent, hogy a 10 farkú nehogy újra létrejöjjön, vagy újra megszülessen. De ebből lett később a hold a Narutón világán belül, és ez milyen durva, srácok, hogy a Narutón világán belül amúgy a hold egy Biju, ugye a 10 farkú, az eredeti originál Biju. És akkor ugye a későbbiekben ezekből a Bijukból lettek a Jinchurikik, mint például Naruto Kuramával. Úgyhogy srácok, ez lenne a Bijuknak az előtörténete per megszületése. Úgyhogy a következő videókban ebben a sorozatban a Bijukkal fogunk foglalkozni, mindegyik részben egy Bijuval fogunk foglalkozni. A következő részben az egyfarkúval fogok foglalkozni nektek, arról fogok nektek mesélni. Ugye az egyfarkú Biju, az egy ilyen cica, egy ilyen tűzcica, egy ilyen kék tűzdémon cica, vele fogunk kezdeni. Úgyhogy srácok, ha tetszett ez a videó, lájkoljátok, ugye ha nem tetszik, srácok, nyugodtan diszlájkoljátok. Ha tetszik, ha új vagy a csatornán, és tetszik a munkásságom, srácok, egy feliratkozással meg tudjátok nekem köszönni. Tényleg köszönöm a megtekintést, tényleg lájkoljátok, diszlájkoljátok, ahogy nektek tetszik, ahogy gondoljátok. Úgyhogy srácok, találkozunk a következő videóban, addig legyetek jók,
játszatok sokat, nézzetek sok Narutót, úgyhogy köszi megint, találkozunk legközelebb, sziasztok! Sziasztok, ciao.